Jó reggelt, vagy napot, vagy bármit is, sziasztok! Itt vagyunk Horvátországban. Ma elmegyünk felfedezni a Zrmanja kanyont. Ez, emlegetik úgy is, hogy Horvátország Grand Canyonja, vagy Európa Grand Canyonja. Ez egy nagyon szép torkolattól indul a Novigrádi öböltől. 2 Novigrád van Horvátországban, úgyhogy nagyon nem mindegy, hogy melyikhez megyünk. Mert az egyik az Isztrián, a másik pedig itt Dalmáciában. Ez egy 12 kilométeres túra lesz, elvileg gyönyörű a hely, a videók alapján is annak tűnik, úgyhogy megnézzük most ezt. Most reggel megtankoltuk a jetskit, meg az autót is. Nagyjából itt Vodicébe vagyunk, innen Vodicétől egy 50 perces út. Nem is Novigrádba megyünk, hanem valami nem tudom most már hirtelen így a kis falu, ez egy halászfalu annak a nevét. És bízunk benne, hogy könnyen le tudjuk rakni majd a jetskit vízre, mert még ez is egy körülményes pont, illetve hogy hol tudunk megállni utána az autóval. Facebook csoportba azt mondták, hogy itt lehet lerakni a jetet vízre valahol, úgyhogy most az autóval megálltunk az út közepén. Én meg lejövök felderíteni, hogy hol van lehetőség a sólyázásra. Valószínű, hogy ez lesz az a hely, ahol vízre fogjuk tudni rakni majd. Itt van egy kis beton, elsőkerekes autóval lehet, remélhetőleg megtapad, vagy betapad. Ha meg nem, akkor meg kihúzhatjuk magunkat valakivel. Indulhatunk? Igen. Tank tele. Fedezzük fel Zrmanja kanyont. Na, mondjuk a szemüvegemet letakaríthattam volna. Igen. Aha, kicsit koszos. Jó van, mindegy. Nem. Jó. Erre nem lehet, akkor megyünk a másik irányba. Pont nem. Még jó, hogy van rajta fék. Nem láttam, hogy erre van kihúzva Csóri. De bocsánatot kértem meg ő is, úgyhogy... Azt a kurva! Tudtad, hogy itt forgatták a Vinettunak egy részét? Minek? Vinettu! Nem. Ebbe forgatták.
Nem tudom, merre kell majd menni, gondolom erre. Megérkeztünk a kanyonnak hát úgy a tetejéhez, hogy ameddig fel lehet jönni jetskivel vagy kis hajóval. Az első vízesés, ami utunk a tája, de egyébként innentől már motoros járművel tilos behajtani a kanyon területére. Kishajó evezősökkel, száppal, meg ehhez hasonlókkal lehet, mert kiemelt természetvédelmi terület. Néhány info, hát ez a kanyon, ez a Zrmanja kanyon, ez kucskáznom kell, 69 km hosszú, mi az utolsó 12 km tudjuk a tenger torkolattól fölfele megközelíteni ugye jetskivel. Obrovacsnál ömlik a tengerbe egyébként. Az eleje, vagyis hát a torkolathoz közel 200 méter magas sziklák között jöttünk át. Híres egyébként ez a kanyon, mert sok filmet forgattak itt, többek között a Winnetou is egyébként, ez így készült egy-két jelenet belőle, ami egyébként teljesen valid lehet, mert ezt a horvát Grand Canyonnak is szokták emlegetni egyébként. Nagyon kevés a turista áradat, ott is ketten vannak, meg még egy kis csónakot láttunk ott lent. Szóval tényleg ez nem olyan, mint Plitvice, ez kicsit gyengébb. És hogy mondjam, annyira tiszta a folyó egyébként, hogy ihatónak tartják a vizét, de mivel mindjárt kíváncsi vagyok, mert az, ami ott van lenn, az még sós volt egyébként. És mindjárt megkóstolom itt, hogy ez elméletileg ez ivóvíz minőségű. Nézzük meg, hogy... Na, édes vagy sós? Ez édes már. Nem merem meginni, hiába írják azt. Gyönyörű szép kristálytiszta a víz egyébként. Most pedig indulunk vissza. Úgyhogy folyt köv. Most indulás vissza. Közben lemerült a kamera, de már szerencsére pont végig értünk, úgyhogy igazából már csak a hazaút meg a kivétel volt, ami visszamaradt, de zseniális volt. Ha van lehetőségetek, akár bérelt jetskivel is, akkor mindenképpen javaslom. Fizetni azért, hogy ide bemehess nem kell. Nagyon-nagyon jó élmény, és tényleg olyan érzés volt, mintha egy ilyen nagy Grand Canyonba mennék. Úgyhogy tényleg zseni volt, most pedig megyünk haza. Azért elfáradtam egy kicsit, kb. Relay-val mértem, olyan 50 kilométert tettünk meg nagyjából vizem.
nem is tudom, hogy mennyi idő alatt, azt nem néztem, de nagyon-nagyon jó volt, és fél tanküzemanyag fogyott csak el 50 literes tankkal, tehát szépen túra tempóba mentünk szinte végig. Zseniális volt. Úgyhogy most vissza a szállásra, ott még ledobom a vízre egy kicsikét, és holnap után pedig indulás haza most már, és idénre, ha minden igaz, akkor ennyi volt, most már talán tavakon se fogom használni, úgyhogy lassan jöhet a téliesítés, meg az éves nagy szerviz. Tetszett a videó, akkor iratkozzatok föl, nyomjátok meg a lájkot, osszátok meg, és köszönöm szépen, hogy megnéztétek. Remélem még sok ilyet tudok nektek gyártani. Csá!